Jó estét kívánok! Ez itt már a Kiemelő. Mai magazinunkban megmutatjuk, hogyan próbálták elcsalni egy kiskunfélegyházi férfi házát. Vendégünk lesz dr. Sárközi Szabolcs bíró, a Kecskeméti Törvényszék sajtószóvivője. Végül házasságheti sorozatunkban a mai napon Iczés Tamás hegedűművész és felesége Mudrák Marian magánénekes meséli el házasságuk történetét. Tartsanak velünk! Kunfélegyházi járási ügyészség többrendbeli üzletszerűen elkövetett csalás, hamis vád, okirattal visszaélés és hamis magánokirat felhasználása miatt vádat emelt egy nővel szemben, aki rontást, levételt, áldást és szerencsét ígérve kicsalta idős, hiszékeny áldozatai ingatlanát, pénzét és ékszereit. A nő jelenleg börtönben van. Stábunk megtalálta az egyik áldozatot, aki kameránk előtt beszélt arról, hogyan férkőztek a bizalmába az elkövetők. Ebben a házban lakik Varga Sándor, aki az utolsó pillanatban menekült meg attól, hogy eladják feje felől a házat. A férfit egy, a szomszédságában lakó kiskunfélegyházi nő környékezte meg 2020. júniusában, és lopta el a 73 éves félegyházi lakos iratait, melyek segítségével ajándékozási szerződést kötöttek a férfi ingatlanjára. Nekem két cicától 11 kis cicám született, és ők jöttek azért, hogy egyet vagy kettőt ők kérnek tőlem, ott semmi gond, mert van bőven. Hoztak nekik eleséget, egyebeket. És ők jöttek többször, egy hölgy volt a sofőrje ennek a hölgynek, akik most már börtönben vannak. Egyszer, talán harmadik vagy negyedik napra jött egy másik hölgyel. Annak nem láttam se az arcát, se nem tudom, hogy mekkora volt, csak avval jöttek, hogy nem hiszik el, hogy 73 éves vagyok. Szólt a zene, nagyon frankó zenék, mondja, jaj, de jó az a zene, azt mondja, igazoljam már, hogy tényleg 73 vagyok. Én elővettem a pénztárcámat, ha benne volt az igazolvány, és mondtam, hogy itt van. Megnézték, mondom, kimegyek már a konyhába, iszok egy pohár vizet. Mire kijöttem, már kész is volt az igazolvány, azt mondják, tökéletes, elhiszik. Betettem az igazolványomat a tokjába. Két nap múlva gondoltam arra, hogy mennem kellene az OTP-be, mert intéznem kellene a számlákat, devizaszámlát, meg a forintszámlát, mindent. És kinyitom, nincsenek meg az igazolványaim. Te jó Isten, mondom, nem, ilyet nem szoktam elhagyni. Be kellett jelentenem a rendőrségre. Nem is én csináltam, hanem volt, aki segített. Nem mondom ki, mert erre kértek, hogy ne mondjam ki, hogy ki az illető. 9-szer telefonált nekem, hogy Sanyikám, nagy bajba vagy, 5 nap múlva nem lesz házad. Körülbelül 40 milliót ér a házam. Segítettek barátaim és ügyvéd, a rendőrség, mindenki. Nagyon készséges volt, segítettek, és sőt, meg lett a régi igazolványom is, mert mondtam, hogy azt adjátok már vissza, de már akkor kiváltottam az újakat, úgyhogy el van téve emlékbe. A vádlott egy ismerősét is bevonta a csalásba, aki a lopott igazolványokkal magát, a vádlott szomszédjának kiadva, bekötött fejjel, szájmaszkot viselve, ügyvéd előtt ajándékozási szerződést kötött a sértett ingatlanjára. Az idős szomszédot egy jó akarója figyelmeztette a tervezett család ügyletre, ezért a hamis ajándékozási szerződés alapján végül nem került sor a tulajdonjog átvezetésére. A nőnek nem Sándor volt az egyetlen áldozata. Előtte másokat is átvert már. Az ügyvádlottja, egy kiskunfélegyházi nő, 2019 őszén ismerkedett meg az akkor éppen munkanélkülivé vált kiskunfélegyházi sértettel, aki takarítónőként kezdett el dolgozni nála hetente 2-szer. A találkozásaik alkalmával a vádlott elkezdte súlykolni, hogy azért mennek az asszony dolgai rosszul, mert átok van rajta. Felajánlotta egyúttal, hogy az ékszereit megtisztítja az átoktól. A sértett a közel összesen mintegy 500 000 forint értékű arany ékszereit, aranynyakláncait, karkötőit, gyűrűit átadta a vádlottnak, emellett még 400 000 forint készpénzt is. Miután azonban az ígért pozitív változások nem következtek be az asszony életében, megpróbálta visszaszerezni a kicsalt pénzt és ékszereket. Tartott azonban a vádlottól, félt tőle, ugyanis
A vádlott azzal tartotta őt folyamatosan nyomás alatt, hogy ismeretlen nyelven beszélt Duru Zsolt körülötte, és félt a sértett, hogy átkot szór rá. A vádlott, kihasználva a sértett hiszékenységét és félelmét, még arra is rávette egy évvel ezelőtt januárban, hogy az asszony a saját és az idős édesanyja tulajdonában lévő kiskunfélegyházi családi házat irassa a nevére. A vádlott megígérte, hogy nem kell kiköltözniük az ingatlanból. Ezen ígéretre figyelemmel a sértett még a benne lévő berendezési tárgyakat is a csaló nőre ruházta át. A vádlott úgy jutott hozzá az összesen 25 millió forint értékű ingatlanhoz, hogy az adásvételi szerződésben szereplő 18 millió forintot nem fizette meg, ráadásul amint hozzájutott, rögtön tovább is adta. Természetesen az ígéretét sem tartotta a csalónő, és kiköltöztette a sértett és édesanyját az ingatlanból. Ők jelenleg egy ismerősnél szívességi lakáshasználóként élnek. A vádlott egy buszpályaudvaron ismerte meg következő áldozatát, azt a 86 éves asszonyt, akitől átoklevétel, áldás és szerencse ígéretével néhány hónap alatt 840 ezer forintot csalt ki. A vádlottnak amiatt is felelnie kell, mert az egyébként gyermekeivel rossz viszonyt ápoló nő mindkét gyermekét, sőt egyik gyermekének élettársát is feljelentette, a valótlan tartalmú feljelentéseket tett a rendőrségen. A fiát rablás, a lányát és annak élettársát lopás miatt jelentette fel. A kiskunfélegyházi rendőrök a megindult nyomozások során mindkét hozzátartozót tisztázták, az eljárásokat megszüntették velük szemben. A vádlottnak az üzletszerűen elkövetett csalás büntette mellett három rendbeli hamis vád büntette miatt közokirattal visszaélés és hamis magánokirat vétségének felhasználásának vétsége miatt kell felelnie. A csalónő a nyomozás során tagadta a bűnösségét, és vallomást azonban nem tett, így védekezéssel sem élt. Az ügyészség arra az esetre, hogyha a vádlott az előkészítő ülésen beismeri a bűncselekmények elkövetését és a bűnösségét, 3 év 6 hónap börtönbüntetés kiszabását indítványozza az egyébként büntetlen előéletű vádlottal szemben. A jelenleg letartóztatásban lévő nő bűnösségéről a Kiskunfélegyházi járásbíróság fog dönteni. Új büntető eljárásjogi szabályokat hozott a 2021-es év. A témával kapcsolatban vendégünk dr. Sárközi Szabolcs bíró, a Kecskeméti Törvényszék sajtószóvivője. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást. Milyen célokat szolgál ez az új szabálycsomag, és miért kellett, hogy létrejöjjön? Ez egy átfogó törvénycsomag, nem csak a büntetőeljárási törvényt, hanem a büntető törvénykönyvet is módosította, és sok más jogszabályt is. Maga a miniszteri indokolás már rögtön az elején leszögezi, hogy azért volt rá szükség, mert ugye egyrészt változnak a társadalmi folyamatok, másrészt számos jogszabály szabályoz hasonló vagy azonos területeket, ezeket ugye harmonizálni kell, és nem utolsó sorban alkotmánybírósági határozatok is születtek, amelyeket be kellett építeni a törvénybe, hogy ugye ezek ott normaként is megjelenjenek. És mindezen túlmenően bevezetett egy új kategóriát a büntetőeljárási törvénybe, ami eddig nem volt meg, ez a bűncselekménnyel megalapozottan gyanúsítható személy. Itt azokra kell gondolni, akiket már idéznek, vagy el akarnak fogni, kiadnak velük szembe körözést, elfogató parancsot azért, hogy gyanúsítottként kihallgassák őket, de még ez nem történt meg, és ugye eddig ez vitatott volt, hogy az ilyen személynek van-e joga, például lehet-e védője, és most a törvény egyértelműen leszögezte, hogy ez egy külön kategória, és neki is lehetnek bizonyos jogai, akár csak a gyanúsítottnak. Ez tehát egy teljesen új jogintézmény. Tehát bővülnek ugye a sértett jogok, ezt is lehet olvasni ezekben az új szabályozásokban. Ez mit jelent, hogyha például engem valamilyen anyagi kár ér, akkor hogyan fordulhatok segítségért? Milyen új lehetőségeim vannak? Alapvető cél volt eddig is, nagyon helyesen egyébként, hogy a
jogalkotó, tehát a parlament ugye kifejezésre juttatta, hogy lehetőleg egy eljárásba, tehát akit kárért bűncselekmény kapcsán, aznak ne kelljen egy újabb pert, egy polgári pert is indítania, hát az hosszú időbe telik, meg hát az eléggé nehézkes, épp elég az, hogy a büntetőjárásban is részt kell, hogy vegyen. Tehát az volt a cél, és az a cél, hogy ezt egy eljárásba magán a büntetőjáráson belül lehessen érvényesíteni. De ugye vannak speciális, eddig is lehetett érvényesíteni konkrét kárösszeget, tehát ha valakitől például ellopták az autóját, hogyha az nincs meg, tehát azt nem tudják visszaadni, akkor annak a forgalmi értékét ugye meg kell térítenie az elkövetőnek. De vannak bizonyos olyan kategóriák, sérelemdíjnak hívja őket a polgári törvénykönyv. Nem, ha úgy mondom, hogy nem vagyoni kártérítés, mert régen ez volt a neve, akkor talán jobban értik a kedves nézők is. Itt például jó hírnév megsértése, becsület megsértése, bizonyos testi sérülések is ebbe a kategóriába tartoznak. Ezeket eddig nem lehetett itt érvényesíteni. Most azt mondja a törvény, hogy a sérelemdíjat is lehet érvényesíteni, méghozzá úgy, hogyha azt egy bizonyítást nem lehet lefolytatni, mert ez meghaladná a büntetőjárás kereteit, de ha elismeri az elkövető ezt a sérelmet, és ugyanúgy jóvá kívánja tenni, hogy azt a sértet kéri, akkor ezt a büntetőjárásban megítélik. De van még egy kedvező változás, hogyha azért nem lehet például elbírálni egy kárigényt, az a neve egyébként, hogy polgári jogi igény, ez a szakszó rá, mert ez késleltetni a büntetőjárás befejezését, akkor egy soron kívüli polgári perben lehet érvényesíteni, hogyha ez a sértett hozzájárul, tehát ha nem is a büntetőjárásban, de rögtön átmegy egy soron kívüli polgári peres eljárásban. És még egy nagyon fontos dolgot szeretnék mondani. Sokszor ugye az volt a probléma, hogy a sértettek vonakodtak konkrétan megnevezni valakit, hogy kivel szembe kéri a kárát, hiszen nem biztos, hogy ő volt, nem biztos, hogy majd őt elítéli a bíróság, és ugye ez kellemetlen helyzeteket teremtett. Ezért azt mondja most a törvény, hogy kérheti úgy is, hogy azzal szemben kéri, akit a bíróság jogerősen elítél az ő sérelmére elkövetett bűncselekmény miatt. Tehát nem nevezi meg konkrétan a szemét, hanem csak ilyen általánosságban fogalmaz. Én azt gondolom, ez egy nagyon jó újítás, és megkönnyíti azt, hogy bátran merjenek ilyen igényt előterjeszteni. Változtak a felülbírálat szabálya is. Ez pontosan mit jelent? Ugye eddig, tehát nagyon szigorúan meghatározza a törvény, a büntetőjárási törvény, hogy a fellebbezés iránya az döntő jelentőségű a fellebbíteli, tehát mondjuk a másodfokú eljárásban. És voltak olyan anomáliák, olyan helyzetek, amikor valakit nyilvánvalóan nem helyes minősítéssel, tehát nem pontosan abban a bűncselekményben ítéltek el, mint amiben el kellett volna, de ezt nem lehetett korrigálni már a másodfokú eljárásban, mert gyakorlatilag úgy szoktuk mondani, hogy kötött pályán ment a fellebbezés, mondjuk csak a büntetést támadta valaki, akkor nem lehetett a helyes törvényi minősítést alkalmazni. Ez kicsit persze jogászkodásnak hat, mert tehát azt szokták mondani, hogy elsődlegesen az foglalkoztatja a feleket, hogy mennyi a büntetés, de valójában azért ezt is helyre kellett tenni, mert azért egy jogos elvárás az, hogy pontosan abban a bűncselekményben olyan minősítéssel mondjuk ki bűnösnek, mint amit ténylegesen elkövetett. Tehát ha van ilyen hiba, úgymond a rendszerben, ezt tudja a másodfok minden további nélkül korrigálni. Ez az egyik, ami újítás. Voltak bizonyos olyan eljárási hibák, amiket szintén nem lehetett másodfokon korrigálni, például egy beismerő vallomásnak a téves, nem a törvénynek megfelelő elfogadása, most már ezt is tudjuk korrigálni másodfokú eljárásban. Ugyanakkor viszont van egy szűkítés is, ugye azt mondja most már a törvény, hogy másodfokú eljárásban úgy elbírálni egy fellebbezést, hogy nem is adunk tulajdonképpen lehetőséget az ügyfeleknek főszabály szerint, hogy jelen legyenek, tehát tanácsülésen bíráljuk el, az nagyon kötött keretek között lehet csak. Ha ugye számtalan feltétel van, most egyet emelnék ki, tehát hogyha például a tényállás nem megalapozott, ha az hozzá kell nyúlni, tehát amit megállapított az elsőfokú bíróság, az nem egészen pontos, akkor már nyilvános ülés kell kitűzni, aminek ugye az a következménye, hogy ott megjelenhetnek a felek is. Egyébként azt hozzáteszem, hogy ezt most is ki tudják kényszeríteni, tehát értesítjük őket, hogy mi iratokból szeretnénk felülbírálni a fellebbezést, ha ő azt mondja, hogy neki nem felel meg, akkor ugye meg is jelenhet, és akkor nyilvános ülésen bíráljuk felül, de ahogy mondtam, főszabály az lett, hogy bizonyos esetekben nem is mehetünk abba bele, hogy iratokból bíráljuk. Iratok alapján bíráljuk el a fellebbezést. Szintén a 2021-es év újdonsága, és nagyon fontos a pénzmosással kapcsolatos szabályozás. Erről mit lehet tudni pontosan?
Erről azt lehet tudni, hogy egy uniós kötelezettségünk állt fenn, hogy a pénzmosásos cselekményeket az legalább 4 évig terjedő szabadságvesztéssel kell büntetni, és volt átfedés az orgazdaság és a pénzmosás között. Ugye a pénzmosásnak az a lényege, hogy valaki egy bűncselekményből származó vagyont, azt megpróbál legálissá varázsolni idézőjelbe téve, tehát azt a látszatot kelteni, mintha az legális forrásból származna, vagy megpróbálja eltüntetni, tehát tulajdonképpen mindent megtesz annak érdekében, hogy ezt ne lehessen földeríteni annak az eredetét. És tulajdonképpen az orgazdaság is erről szólt, csak ott föl voltak sorolva, hogy milyen bűncselekményekből származó dolgot, ha valaki megszerzett haszonszerzés érdekében, akkor elkövette az orgazdaságot. Ezt megszüntette a parlament, és azt mondta, hogy ez mind pénzmosásnak minősül, egyébként ezzel valóban teljesítjük a vonatkozó kötelezettségünket, és ez most már egy nagyon súlyos bűncselekmény, mert alapból 5 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő. Itt például két példát mondok, hogy mindenki megértse, hogy mik tipikus esetek. Például valaki megszerez egy lopott gépkocsit, és azt hamis okmányokkal értékesíti. Tehát tulajdonképpen azt a látszatot kelti, mintha az legális forrásból származna. Ez egyébként még akkor is pénzmosás, hogyha valaki a saját maga által ellopott gépkocsit próbálja meg így úgymond legalizálni, tehát ez már nem egy büntetlen utócselekmény, hanem ez egy külön bűncselekmény a lopás mellett. A másik ilyen, az az úgynevezett pénzfutár, amikor leszólítanak valakit az utcán, vagy megkérnek arra, hogy nyisson egy bankszámlát a saját nevében, és arra meg fog érkezni minden hónapban bizonyos összeg, általában ez nem belföldi utalás, hanem külföldi, sokszor távol-keleti. Ezt az összeget vegye le, ennek mondjuk 90%-át adja át annak, aki megkérte őt, a maradékot pedig megtarthatja úgymond jutalékként. Na most ezt mindenki tudja és tudnia kell, hogy ilyen utalások csak bűncselekményből származó pénzek lehetnek, tehát nyilván ez egy pénzmosás, megpróbálja valaki fehérre mosni ezt a vagyont, és azt a látszatot kelteni, hogy legális forrásból származik. És még egy dolgot szeretnék itt mondani, eddig csak a dolog fogalmával operált a törvény, most kiterjesztette ezt a vagyonra. Ezt azért gondolom mindenki érti, hogy ez egy sokkal szélesebb kör, tehát itt ebben már minden belefér, ebben belefér a bankszámlától kezdve maga ténylegesen a dolgok, gépjárművek, egyebek, ebben minden benne van. Tehát az a lényege, hogy következetesen föl kell lépni a bűncselekményből származó vagyon fehérítésével szemben. Bízunk benne, hogy akkor ezek a szabálymódosítások hozzá is fognak ehhez járulni. Bár ez nem az idei szabálycsomag része, de tudjuk azt jól, hogy a feltételes szabadságra bocsátásnak a lehetőségei, a szabályai szigorodtak. Mit kell ezen tudni? Ez 2020. november 5-től hatályos. Itt, hogy a hozzátartozók sérelmére elkövetett személyi elleni erőszakos bűncselekményekről van szó, hogy mindenki értse, hogy mire gondolok, például testi sértésre, például emberölésre, például emberrablásra, vagy szexuális bűncselekményekre, és még számos más ilyen tényállás van, de talán ezek a legtipikusabbak. Ha valaki a hozzátartozás sérelmére olyan bűncselekményt követett el ezen a kategórián belül, aminek a büntetési tétele legalább 8 év, akkor őt csak olyan szabadságvesztésre lehet ítélni, amiből nem bocsátható feltétele szabadságra, magyarán az egészet le kell töltenie, független attól, hogy milyen a magaviselete, meg egyébként milyen körülményei vannak ott a büntetésvégrehajtási intézetben, meg se vizsgálják, amikor letöltötte, akkor szabadulhat. Önöknél a törvényszéken ugye minden nap rengeteg bűnüggyel, szabálysértéssel találkoznak. Van-e olyan eset, amit kiemelne ezek közül? És miért? Mostanában két nagyon érdekes ügyet fejeztünk be. Az egyik azért tanulságos, mert az elkövetők jogosnak vélt munkabért próbáltak erőszakkal behajtani. Ezt úgy hívják, hogy önbíráskodás. Tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy az jogos volt, vagy jogosnak vélt munkabér. Erőszakkal nyilván nem lehet ilyen követelésnek érvényt szerezni. Itt vascsövek is előkerültek, és gépkocsikba is kárt tettek. Ezért őket végrehajtásában felfüggesztett szabadságvesztésre ítélte a bíróság. Az ügy érdekessége, hogy a munkáltató is visszatámadott, őt a garázdaság miatt pénzbüntetésre ítéltük. A másik ügy pedig egy anyának és a fiának a története, akiket azért hívott meg egy szerb állampolgárságú férfi, aki az ügy sértetje, mert egy búcsúbulit szervezett, mert a pandémia miatt neki vissza kellett utazni a Szerbiába. Ott összeveszett a fiú és ez a szerb férfi. A fiú valamiért, nem tudjuk, hogy miért leütötte ezt a szerb férfit, de
bizonyosan nem azért, hogy megszerezze az értékeit. Utána azonban, miután a földre került, kapott az alkalmon és kifosztotta, elvett tőle telefont, illetve az édesanyjával együtt még pénzt is elvittek, meg okiratot is. Ez egy nagyon súlyos bűncselekmény, a kifosztás. Itt a fiú, az 19 éves férfi egyébként, őt 3 év börtönre és 3 év közügyektől eltiltásra ítélte a bíróság, az anyát pedig 1 év 6 hónap börtönre és 2 év közügyektől eltiltásra, tehát mind a ketten letöltendő büntetést kaptak. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünk rá. Még lenne egy csomó kérdésem, de sajnos lejárt a beszélgetésre fordítható idő. Úgyhogy dr. Sárközi Szabolcs bírónak, a Kecskeméti Törvényszék sajtószóvivőjének köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm a lehetőséget. A házasság hete alkalmából ezen a héten kiemelő magazinunkban olyan házaspárok beszélnek őszintén kapcsolatukról, akiket ismernek és szeretnek a kecskemétiek. Ma Itzés Tamás hegedűművész és felesége Mudrák Maria magánénekes meséli el házasságok történetét. Stílusosan egy bohém koncerten ismerkedtünk meg. Vagyis, hogy hát ott nem beszéltünk, csak hát láttuk egymást. Tudtunk egymásról, mert ugye Mariának Odály iskolában volt konzis, ott végzett. Tehát te meg abban a teremben tanítottál, ahol kint volt a tablóképen. Nézegettem a képeit. Milyen csinos volt ez az érettségiző lányának. És akkor a lényeg az, hogy ő akkor meglátott, én is megláttam. Tulajdonképpen egy ilyen bohém koncertnek a farvízén jöttünk össze. Vagy annak össze. Én írtam rá 2013 igen, nyarán. 13. Akkor is. Hát most tulajdonképpen igen, tehát így közelebbről hát személyesen. Igen. Amúgy ismertük egymást távolról, én mind ilyek. Tudtam, hogy ő... Sőt, hát anyámhoz járt el zenei angolra 4 évig. Igen, 4 évig az anyukája tanítottam. Jártam is nálatok, tehát... Ha akkor tudtad volna, hogy anyósod a tanárod, és ha ő hát tudta volna, hogy a mennyét tanítja. 14-ben össze is házasodtunk nyarán, és Marci pedig 14 decemberében született. Úgyhogy minden gyorsan. És Bálint pedig 18 októberében. Igen. Tehát ő Bálint 2 éves, Marci 6 éves. Nekünk viszonylag kevés volt ez a kettesben idő. Úgyhogy nyilván az nagyon más, tehát ott olyan feladatokat kap az ember egy gyerek érkezésével, amire nem számít szerintem, úgyhogy én nekem az első év, az, nem is tudom, a Marci első év az, hogy nem aludtunk semmit, úgyhogy én nem annyira emlékszem arra. Én azt érzem, hogy a gyerekek most a szó legjobb értelmében összekovácsolnak egy családot, és adnak olyan közös gondokat, meg örömöket, meg mindenfélét, ami eleve jó értelemben közös program. Viszont nyilván elvesznek a szülőktől más szempontból ugye én időt, vagy közös időt. Emiatt viszont nagyon gyakran vannak kettesben programjaink, tehát mi most nagyon adunk rá, hogy azért ez így mindig jelen van, hogy elutazunk kettesben, többször egy évben. Hát ez most nehéz éppen, hát most az utóbbi egy évben. Kicsit nehéz, ugye, de eddig erre mindig nagy hangsúlyt fektettünk, hogy így legyen kettesben idő. Az a jó a kapcsolatunkban szerintem, hogy nem függünk egymástól, hanem mindenki teljes egész, és én abszolút azt érzem, hogy külön is meg tudnám állni a helyem, meg ő is természetesen, és így, de együtt még. Még erősebb a dolog. Tehát én ezt szeretem az egészben. Meg hát én szűz vagyok, ő meg oroszlán. Tehát abból fakadóan mind a ketten azért szeretünk dominálni bizonyos esetekben. De azért ezt szerintem elég jól összecsiszoltuk már így. És egyébként mondják ezt a 7 évet a kapcsolatokban, és pont múltkor fogalmaztam ezt az egyik barátnőmnek meg, hogy most érzem azt, hogy mi ugye most már 7 éve. Hát most már 8. Ez a 8. évünk, hogy most olyan
harmonikusan jó. Tehát azért eddig voltak nagyobb hullámvölgyek, de most egy jó ideje azt érzem, hogy úgy mindig jó minden. Tehát, hogy nincsen... Persze vannak viták, de nem, már nem érintenek meg olyan mélyen. Tehát, hogy most már megismertük egymást annyira, hogy tudjuk azt, hogy mi miért van, és tudjuk, hogy ezzel most nem kell foglalkozni, most ő majd kidühöngi magát, tudja, hogy most oda kell jönni hozzám. Tehát, hogy most már ezt szerintem most már elég jól kezeljük. Hát meg ha most megkérdeznéd, hogy milyen vitáink voltak, hát én nem tudom, 8 év alatt lehet, hogy 2 nagy nehezen tudnék mondani. Hát általában nem tudom. Tehát, hogy egyszerűen nem, már másnap nem tudom, hogy mi a fenén vesztünk össze, igen, hogyha van meg ilyen. Meg a másik, tehát... hogy azért nem mi sose fekszünk le haraggal. Tehát nagyon nincs az. Ha más nem, akkor hajnal 3-ig fönn vagyunk, és megbeszéljük a dolgot, mert az egyik mindig odajön, és akkor nem nagyon tudok olyat, hogy úgy fekszünk le. Tehát mindig jól kelünk emiatt, azt érzem. Nincs az, hogy jó van, akkor erre fordulok, ő arra, és akkor majd lesz valami, hanem megbeszéljük. Hát beszélünk egymással, igen. Igen. Egyébként ebbe Tamás rám jó hatással van, mert én sokkal zárkózottabb voltam, én nem szerettem így a problémát, tehát hogy én magamba puffogtam sokszor, és akkor ő erőltette, hogy de mondjam el, beszéljük meg, és akkor ez évekbe telt nekem, mire eljutottam oda, és volt egy-két évünk, ami ez a kanapés éveknek hívom én, hogy minden este itt beszélgettünk nagyon sokat, és én akkor éreztem erre rá, hogy egy kapcsolatban tényleg sokat kell, tehát hogy meg kell beszélni dolgokat, vagy rögtön, ha éppen olyan, vagy lehet halogatni, de hogy meg kell beszélni, mert különben csak így görgeti az ember, és az nem jó. Én mindig elégedett, meg boldog vagyok, akkor is, hogyha mondjuk nem vigyorgok, mint a tejbetök, mert tudom, hogy van egy szerető feleségem, van egy biztos családi hátterem, van egy szép házunk, ahol lakunk, és van 2 gyönyörű gyerekünk, akiket imádunk, és azt is tudom, hogy a gyereknevelésben, az alap értékekben, meg elvekben tulajdonképpen egyetértünk Mariannal. Ha valamiben nem, akkor ezt megbeszéljük, hogy na most akkor milyen kompromisszumot kössünk. De például olyan sose volt, hogy apa, ezt megcsinálhatom, mert anya nem engedte, jó, kisfiam, akkor csináld meg, hogy egymásnak ellent mondtunk volna, meg pláne dafke csak azért isből, hanem ilyen szempontból abszolút mindig egy követ fújtunk. És ez megnyugtató. Sokszor előjön, hogy mi az irány. Ugye most azért nagyon lavírozni kell itt a kütyük és a könyvek és a zenehallgatás, tévénézés stb. Között, és ebben nagyon próbálunk egy olyan egyensúlyt teremteni, hogy legyen is, de ne uralja a gyerekek mindennapját. Tehát nálunk sokáig nem is néztek mesét, amikor nagyobbak lettek, akkor néztek, és hát ebben nem volt tévé. Nem is volt tévénk, egyébként 1 éve van tévénk, tehát nem volt tévénk. És ebben is van egy ilyen nagyon percre pontos szabályunk, vagyis hogy igyekszünk tartani, hogy megvan, hogy mennyi az idő, amit mesenézéssel mondjuk tölthetnek. De a másik nagyon fontos, hogy az olvasott mese, az még jelen legyen. Egy bő óra meseolvasás van este. Tehát ezekre például nagyon figyelünk. Éppen tegnap meséltem úgy Bálintnak fejből, azt mondja, meséljek valamit, és akkor elkezdtem mesélni, mert mindig az van, hogy ugye ilyen kiskorban állandóan a képeket akarja nézni, és gyakorlatilag én azt szeretném, hogy ugye a fantáziája gazdagodjon, meg színesedjen, de úgy itt a szavaimat sikerült 3 mesét úgy végigmondani, hogy nagyon, nagyon tetszett neki, és végig is mondta. Szóval most Marcinál jutottunk el oda, hogy ugye már olyan nagyobb, meg nagyosabb meséket mondunk, amikor egyszerűen a könyvben már nincsen rajz, vagy nincs annyi rajz, nincs minden oldalon. És azért ő ebben nagyon, nagyon jó rajta. Látjuk, hogy azért az elmúlt 6 év az milyen gyümölcsöző ilyen szempontból. Nagyon, és hát most megy nagyon... iskolába, úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ott ez hogy fog, ott hogy tud kibontakozni. Illetve, hogy ezek a eszközökkel majd hogyan fogunk tudni bánni, mert én nem szeretném, hogyha a számítógép és egyéb dolog túl korán bejönne az életébe. Hát valamilyen szinten bejön, tehát amikor ugye már a hagyományos fotóalbumot is így akarja lapozni, mert... És nem is, sőt, csinál egy ilyen nagyítem. Mi csinál? És nem is csináltam, még emlékszem erre az első ilyen alkalomra, hogy
ugye látta, hogy mi ezt csináljuk, de ő még soha nem csinálta, és akkor kezébe került egy papírkép, és ki akarta nagyítani. Mi van? Na, mind a kettő egyébként nagyon szépen rajzol, illetve bár még csak kezdi, de kitölti a lapot, és mondja, hogy az micsoda, ami persze nem is hasonlít a kacsára, meg nem tudom mi, de mondja, hogy most egy kacsát rajzolt, és akkor összefirkálja az egész lapot. És mind a kettő, hát szerintem, ha nem is órákig, de egy óráig képes játszani, és Bálinnál 2 éves korában azért ez nem semmi, hogy ő tényleg nem fél óráig, hanem ha belejön valami akár szerepjátékba, akár legózásba, akkor ezt egy órán keresztül csinálja, anélkül, hogy szólna, hogy most mi segítsünk, vagy menjünk oda, vagy legyünk vele. Illetve a másik a szeretet, hogy mi nagyon kimutatjuk nekik, hogy szeretjük őket, nem kényeztetjük el, viszont mindig szeretettel fordulunk felé, és mindig meghallgatjuk. Én nagyon várom, hogy meséljen az óvodáról minden nap, tehát, hogy ő az odafigyelés az fontos, tehát, hogy mi, és a másik, amit szeretek, hogy mi mindig együtt reggelizünk, ez a jó a munkánkban, hogy ugye én is délután tanítok, meg Tamás is, hogy a reggeleink nyugodtak most még jelenleg, és le tudunk ülni reggelizni, illetve mindig leülünk vacsorázni, és ezek ilyen közel fél-egy órás programok nálunk, hogy akkor úgy négyen ülünk, beszélgetünk és eszünk. De erre például engem Marian szoktott utalni, ez akármilyen. Ez az én családomban volt nagyon de fontos. De számomra is, hát mi is azért többnyire, amikor még anno ugye a szüleimmel éltünk 3 fiú, akkor többnyire azért együtt étkeztünk. De ez valahogy kiment az életemből. Tehát nekem tök normális volt az, hogy na majd amikor én befejezem a munkámat, akkor eszem, vagy éppen elmarad, mert mit tudom én. És hát most már azért jó pár éve. Akkor megismertem, hogy tejföl volt a hűtőszekrényében összesen. Ez volt az első dolgom, hogy vettem ennivalót. Tejföl kifivel legjobb. Igen. De már nem is tudom elképzelni, hogy ne vacsorázzunk együtt mondjuk. Az érintés meg az ölelés, az nekem biztos, hogy jó. Nekem pedig a támogatás meg az elengedés. Szóval, hogy egyrésztről érzem, hogy mindig velem van, másrésztről meg hagyja, hogy kibontakozzak. Akár bármiben, tehát ha nálunk nincs ilyen, hogy mondjuk én vagyok a nő, és akkor nekem kell mindig a gyerekekkel lenni. Tehát sokszor már azt érzem, hogy ő többet van velük, mert most én éppen több programot szerveztem magamnak, de hogy nincs ez a fajta bekategorizálás. De közben pedig ugye támogat mindenbe. Azt is érzem, szóval, hogy ebből nincs konfliktus. Kommunikáció és az őszinteség. Néha nehéz, tehát amikor kommunikálunk, és valami olyasmit mond az ember, ami a másiknak nem esik jól, akár valami cselekedetére, megnyilvánulására, kinézetére, ruházatára, mit tudom én, bármire. Néha ezek nehéz perceket szülnek, de azért az őszinteség hosszú távon mindig kifizetődő. Nyilván, mondjuk nem mindegy, hogy csomagol, én nem vagyok egy nagy csomagoló, tehát én aztán dur bele, megmondom Mariannak, hogy mit gondolok, de azért azt is mindig megbeszéljük, hogy na jó, ezt nem így kellett volna, de egyébként igazad van, vagy egyébként nincs igazad. Aztán előbb-utóbb majd valahogy elsimulnak a dolgok. Igen, és hogy legyenek nyitottak a fejlődésre, tehát ők is... mint ahogy én is például fejlődtem sokat ebbe a kapcsolatba, egyénként is, nem csak együtt fejlődtünk, hanem egyénileg is fejlődünk. Mi most nagyon a családban élünk, tehát nagyon a gyerekekkel, nyilván ők abszolút kitöltik a mindennapjainkat, meg a közös gondolkodásunk jelentős része az a gyereknevelés, az iskoláztatás, óvoda, stb. Körül forog. Egy másik része a szakmai dolgok, mert elég sokat dolgozunk. Ha nem együtt dolgozunk valamin, akkor is mit tudom én, Marian megkér, hogy kísérjem az akármilyen darabot, és akkor nézzük meg, hogy ezt mondjuk, hogy próbálunk, meg gyakorlunk együtt. De azon kell dolgoznunk, és ezen dolgozunk is, de azt hiszem, hogy még többet kell, hogy amikor majd ketten maradunk, úgymond egyedül maradunk, akkor is
elegendő muníciónk legyen ahhoz, hogy kitöltsük egymás napjait meg életét. Hogy ne legyen az az érzés, hogy na, kirepültek a gyerekek, kiüresedtünk, aztán most akkor mi lesz? Te menj be abba a szobába, én bemegyek ebbe. Mert nyilván lehet ezt is, de hát nem erre vágyunk. A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az Esti Gyors. Közösen ellenőrzi a DTKH és a Kecskeméti Városrendészet, hogy minden lakott ingatlannak van-e szemétszállítási szerződése. A szúrópróbaszerű felmérésekkel az illegális hulladéklerakásokat is csökkenteni lehet. Nagyszabású üveggyűjtési kampányt szervez április 6-a és 20-a között Kecskemét önkormányzata. Az összegyűlt üvegek értékéből 3 darab levegőtisztító készülék beszerzését tervezik. A hajléktalan ellátás szempontjából is életbe lépett a vörös kód. Ha segítségre szoruló hajléktalant lát az utcán, hívja a szervezet diszpécser szolgálatát. Záró programjaihoz érkezik a hétvégén a házassághete rendezvénysorozat. Az idei házassághete nagykövet házaspárja Pál Úr János orgonaművész és felesége Kornélia szombaton Kecskeméten vendégeskedik. Valentin napon újabb névre szóló sorszámozott madáradukat helyeznek ki Tőserdőben. Korábban már 65 madárházat szereltek fel az erdőben a madárvédő szakemberek vezetésével. Kedves nézőink, a hírórával legközelebb hétfőn várjuk Önöket este 7-től 8 óráig. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Megköszönöm mai megtisztelő figyelmüket, nagyon szép hétvégét kívánok mindannyiuknak, viszontlátásra!